1950 őszén Nemesszeginé Szentkirályi Márta iskola alapító igazgatónő vezetésével Kecskeméten kezdte meg működését az első olyan magyar általános iskola a közoktatásban, ahol Kodály Zoltán zenepedagógiai koncepciójára alapozva minden nap énekeltek, zenéltek a tanulók, és a tanítás része volt a néptáncoktatás és a hangszertanulás is. Az iskola alapításának 10. évfordulóján Kodály ezt írta az iskola emlékkönyvébe. Különös öröm, hogy Kecskeméten érte meg 10. évfordulóját az az iskola, amely mintaképe lehet minden általános iskolának, ha teljes embert akar nevelni. A kecskeméti példát követve egymás után alakultak hasonló iskolák Magyarországon. Közülük számosat Kodály személyesen is meglátogatott. Ezek az iskolák szereztek világhírt az elmúlt évtizedekben Kodály nevelési koncepciójának és ezzel együtt a magyar énekzeneoktatásnak. A nevem Udvari Katalin, cselló és szolfés tanár vagyok, a Psalmus Humanus Művészetpedagógiai Egyesület elnöke. Olyan szerencsés lehettem, hogy abba a legelső énekzene tagozatos osztályba járhattam, ahol Kodály közvetlen útmutatásával és gyakori személyes jelenlétében folyt a munka. Az itteni események és páratlan élmények meghatározó módon hatottak életem alakulására, amit mutat Gordonka tanári pályaválasztásom is. Iskolám alapításának fél évszázados jubileuma alkalmából felkeresett egykori osztálytársaim személyes vallomásai ugyancsak megerősítik a korai művészeti nevelés életre szóló hatását. A mindennapos éneklés, zenélés, néptánccal való foglalkozás olyan szellemi és fizikai állóképességet, valamint a nemzeti kultúra irán olyan nagyfokú kötődést alakított ki bennünk, amely egész életre szóló útravalót adott. Ez segített bennünket későbbi tanulmányainkban, majd hivatásunk gyakorlásában és mindennapi életünkben. Kodály Zoltán szavai beigazolódtak. Ez az iskola nem zeneiskolának készült, mint még ma is tévesen hiszik sokan. De ez az első iskola, amely szervesen beépíti a zenét, az általános emberi műveltséget. Minden tanít alakít, sőt egyes dolgokat jobban, mint másnak. De megtanítják arra tanulókat, hogy aki zenével indul az életbe, az learanyozza minden későbbi tevékenységét, az életének olyan kincsét kapja ezzel, amely hát segíti sok bajon, a zene táplálék, vigasztaló, elixír, és az élet szépségét, és ami benne érték, azt mind meghatványozza. Napjainkban különösen időszerű felidézni ezeknek az iskoláknak az eredményeit és tapasztalatait, mivel a közoktatásban háttérbe szorult a művészeti nevelés. Az 1950-es évek óta gyökeres társadalmi, gazdasági és technikai változások történtek, amelyek értékváltással jártak. Manapság sokan feleslegesnek tartják a művészetekkel való foglalkozást, és haszontalannak ítélik az arra fordított időt. A széles nyilvánosság előtt kevéssé ismertek azok a tudományos kutatások, amelyek Barkóczi Ilona és Plé Csaba, valamint Hámori József professzorok munkásságának eredményeként az intenzív művészeti nevelés sokirányú, pozitív, személyiségformáló hatását bizonyítják. Kevesen tudnak arról, hogy a szakszerűen vezetett aktív művészeti tevékenység jótékonyan hat a közismereti tárgyak elsajátítására, fejleszti a memóriát, a nyelvi készséget, a kreatív gondolkodást, segíti a hátrányos kulturális és szociális környezetben élő gyermekek felzárkóztatását és a fogyatékossággal élők társadalmi elfogadtatását. Mindezekre alapozva a művészeti nevelés társadalmi hasznosságának felismertetése a jelenkori pedagógia egyik kulcsfeladata. A zene mindenkié, mondja Kodály, de hogyan tehetjük azzá? Valóban, hogyan őrizhetjük meg Kodály nevelési eszméit a 21. században? Erre a kérdésre keresi a választ a Psalmus Humanus Egyesület, mely nevét a Nobel-díjas magyar tudós Szent Györgyi Albert Emberi Zsoltár című verse nyomán választotta. A
A Psalmus Humanus Egyesület integrált művészetpedagógiai programja a magyar énekzenei általános iskolák fél évszázados tradícióira és a legújabb természet és társadalomtudományos kutatási eredményekre épül. A különféle művészeti műhelyek a gyermekek számára lehetőséget kínálnak kulturális és szociális körülményeiktől és egészségi állapotuktól függetlenül az örömszerző művészeti tevékenységekben való aktív részvételre. A gyakorlatban évek óta eredményesen működő, modellértékű művészeti metódusok hatékonyan segítik a gyermekek egészséges személyiségének kifejlődését, érzelmi nevelésüket, valamint bizonyítják a művészeti nevelés sokirányú pozitív hatását és annak esztétikai értéke mellett társadalmi hasznosságát is. Kodály proféciái tovább élnek a 21. században. Napjaink zenepedagógiai törekvéseiről Szőnyi Erzsébet zeneszerző, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem professzora többek között az alábbiakat írta a Psalmus Humanus programsorozatot bemutató 2002-ben megjelent kiadványunk előszavában. Bízunk abban, hogy a társadalom döntéshozói felismerik a zenei nevelés emberformáló erejét, és segítenek abban, hogy a jó zene üzenete az utánunk következőkhöz is eljuthasson.